Az RTX 4090 gyári VRAM mérete 24 GB, ami már alapból is óriási, de az AI feladatok, nagy modellek vagy bizonyos professzionális alkalmazások igényei gyorsan tolódnak körülötte. Kínában és Oroszországban modder közösségek dolgoznak azon, hogy ezt a VRAM méretet duplázzák, tehát 48 GB-ra emeljék a kártya memóriáját. A cél az, hogy az így módosított kártyák jobban megfeleljenek olyan AI munkák VRAM igényeinek, mint a deep learning, nagynyelvi modellek, képtextúra feldolgozás, de a módszer nem jár kockázatok nélkül. Milyen lépések szükségesek ehhez a bővítéshez? Először is kell egy kártya, aminek a GPU chipje az AD típusú Nvidia szilícium része épségben van. Kellenek továbbá olyan GDDR6X memória csipek, amelyek kompatibilisek az adott GPU-val. Kell egy speciális nyomtatott áramköri lap, azaz PCB, amelyre elférnek a VRAM csipek mindkét oldalon, ugyanis a gyári PCB-k általában egyoldalas memóriával dolgoznak az e-fajta modelleknél. A modoláshoz szükség van a GPU chip, memóriacsipek leszerelésére, majd új PCB-re történő újraszerelésükre, ami hőkezelést, forrasztást igényel, és nagy precizitást. Emellett firmware vagy BIOS módosítás is kell, hogy az új bővített memóriakapacitás elérhető legyen, tehát hogy az operációs rendszer, a driver és a GPU boot folyamata helyesen felül tudja dolgozni, ismerje fel, kezelje az új memória összeállítást. Mennyi költséggel jár mindez? Az egyik forrás azt írja, hogy az összes komponens beszerzése közel $430 körüli összeg, ez többek között a speciális PCB-t, memóriasipeket foglalja magában, de nem tartalmazza a szállítási költségeket. Ez többszörös lehet, ha nem találunk olcsó, hibátlan alkatrészeket. Emellett szükség van eszközökre is, profi forrasztó állomásra, megfelelő hőkezelésre és a teszteléshez mérőműszerekre. Mik az előnyök? Ha sikerül stabilan megvalósítani, a megnövelt VRAM lehetővé teszi, hogy nagyobb modellek, nagy felbontású textúrák, illetve párhuzamos számítások több belső memóriát használjanak GPU oldalon. Ez csökkenti annak szükségességét, hogy az adatokat rendszer RAM-ba vagy merevlemezre lapozza ki, ami jelentős lassulást okoz. Az AI feladatoknál különösen fontos, ha egy modellt vagy AI rendszert helyben futtatunk, nem a felhőben. Mik a kockázatok? Először is, nem garantált, hogy a módosított kártya hosszú távon stabilan működik. Lehetnek túlmelegedési problémák, hibák a forrasztásokban, jelutasítási problémák a nyomkövetésben, vagy hogy a memória csipek nem pont olyan gyorsak vagy megbízhatóak, mint a gyáriak. A firmware módosítás pedig biztonsági és kompatibilitási kockázatot jelenthet. Ha a driver vagy a BIOS nem jól kezeli, előfordulhat instabilitás, összeomlások, rövidebb élettartam, és a garancia természetesen nem lesz érvényes, ha ilyen módosításokat végzünk. Van egy másik kockázat, a másodkézből származó piac, különösen Kínában, olyan módosított vagy hamisított kártyák jelenhetnek meg, amik külsőleg jól néznek ki, de az alkatrészek minősége alacsony vagy hibás firmware-rel dolgoznak. Ezzel a vásárló súlyos csalás áldozata lehet. Egyes esetekben például olyan kártyákat találnak, amiken hiányzik maga a GPU chip, vagy memóriamodulok, ami teljesen használhatatlanná teszi őket, csak hogy a jól hangzó specifikációk miatt eladhatók legyenek. Fontos összefüggés, hogy ez a jelenség részben az AI gyorsulás iránti keresletből fakad, különösen a lokális modellek futtatása iránt. Ahogy nőnek a modellek méretei, nő a szükséges VRAM is. Ugyanakkor az olyan cégek termékeinek, amelyek eredetileg munkára szánt GPU-kat árulnak adatközpontokba, AI szerverekbe gyakran magas ára van, és nehezen hozzáférhetők egyes régiókban exportkorlátozások, szállítási és vámköltségek miatt. Ez ösztönzi azt, hogy ilyen modern megoldások alakuljanak ki, amelyek olcsóbb alternatívának tűnhetnek. Van egy mélyebb technikai összefüggés is. A GPU architektúrák, firmware ellenőrzések és a memória sávszélessége, valamint a hőkezelés együttese határozza meg, hogy mennyi memória hasznosítható. Nem elég mutatni, hogy a driver látja a megnövelt VRAM-ot, hanem az is számít, hogy a GPU memóriacsatornák mennyire terhelhetők, milyen késleltetéssel dolgoznak, és hogy a GPU mag képes kihajtani a memóriahipet nagy frekvencián vagy sem. Ha az extra csipek lassabbak vagy alacsonyabb minőségűek, akkor az egész rendszer sebessége, stabilitása csorbulhat. Milyen következményei lehetnek ennek a modolásnak a számítógépes iparban és a felhasználók szintjén? Egyfelől ezek a modding erőfeszítések mutatják, hogy van igény nagy VRAM-ú GPU-kra, még ha hivatalosan nem is minden gyártó kínál versenyképes árakon ilyen megoldásokat. Ez nyomást gyakorolhat a gyártókra, hogy vagy növeljék a kínálatot, vagy olcsóbb, megbízhatóbb AI GPU megoldásokat kínáljanak.
Másfelől viszont az ilyen átalakítások terjedése növeli a vásárlói kockázatot, hamisításokat, átveréseket, csökkent garanciát, kevesebb megbízhatóságot. Szóval ha valaki mérlegeli, hogy ilyen módosított RTX 4090-et vegyen, vagy megpróbálja maga átalakítani, érdemes feltennie magának néhány kérdést. Rendben van-e az anyagi kockázat? Van hozzáférése profi eszközökhöz és jó alkatrészekhez? Fontos számára a stabilitás és garancia hosszú távon. Mennyire hajlandó kompromisszumokat vállalni? Érdekes belegondolni abba is, hogy a VRAM bővítések mennyire szorosan összefüggenek azzal, ahogyan az iparág jelenleg fejlődik. Néhány évvel ezelőtt a 24 GB videomemória teljesen felfoghatatlanul nagynak számított, sőt a legtöbb játék és grafikai program még a 8 GB-ot sem tudta teljesen kihasználni. Mára azonban, ahogy a játékok grafikai részletessége nő, a textúrák egyre részletesebbek, és a felbontás elérte a 4000 pixel szélességet, egyre inkább érzékelhető a különbség a memóriakapacitásban. Ehhez hozzáadódik az AI láz, amely teljesen új igényeket támaszt. Míg egy hagyományos játék számára a VRAM elsősorban a képkockák és textúrák gyors tárolására szolgál, addig a gépi tanulásnál a memória az egész modell súlyait és számítási struktúráit képes magában tartani. Ez magyarázza, hogy miért vált hirtelen ennyire értékessé minden plusz gigabyte. A másik oldalról nézve ez a fajta modding egyfajta erődemonstráció is. Megmutatja, hogy ha a nagygyártók nem adnak olcsón elérhető, nagy memóriájú kártyákat, akkor a közösség megpróbálja maga megoldani a problémát. Ez a jelenség nem új, hiszen már régebben is léteztek példák arra, hogy a felhasználók extra BIOS-t villantottak fel egy kártyára, vagy éppen egy olcsóbb modellt alakítottak át egy drágább testvérverzióra. Gondoljunk csak arra, amikor egyes Radeon kártyákban a letiltott magokat szoftveresen aktiválták. A mostani VRAM duplázás ennek a történetnek egy új, technológiailag sokkal bonyolultabb fejezete. A technikai részletek itt valóban lenyűgözők. Egy GPU memória vezérlője előre meghatározott konfigurációkat támogat, így nem elég egyszerűen több csipet odaforrasztani. A csipeknek pontosan ugyanazokat az időzítéseket és jelszinteket kell tartaniuk, mint az eredetieknek. Ha a vezérlő például 24 GB-ra van optimalizálva, akkor a BIOS-nak és a drivereknek közölniük kell vele, hogy mostantól nagyobb kapacitás érhető el. Ez a firmware szintű hekkelés szinte mindig kísérletezést igényel, hiszen nem garantált, hogy a rendszer minden környezetben helyesen fogja kezelni az új felállást. Egy rosszul megírt BIOS módosítás például könnyen okozhatja azt, hogy a kártya csak félig használja a memóriát, vagy instabil lesz nagy terhelésnél. Érdemes kitérni arra is, hogy a hőmérsékleti viszonyok milyen szerepet játszanak. Egy RTX 4090 amúgy is jelentős hőt termel, különösen ha teljes terhelés alatt dolgozik. Ha a nyomtatott áramkör mindkét oldalára felkerülnek a memóriacsipek, akkor a hőterhelés is megnő. Ezt hűtőpárnákkal, erősebb hátlap használatával vagy külön hűtési megoldásokkal kell kezelni, különben a hosszú távú megbízhatóság sérülhet. Nem véletlen, hogy a gyártók hónapokat töltenek a hűtési rendszer finomhangolásával, hiszen minden plusz memóriasíp új hőforrás is egyben. A VRAM igények növekedését jól példázza az is, hogy a professzionális Nvidia kártyák, mint például az A sorozat, vagy a H sorozat, sokszor 80 vagy akár több 100 GB-nyi memóriával dolgoznak. Ezek azonban teljesen más árkategóriát képviselnek, gyakran 10-szeres vagy 20-szoros áron kaphatóak. Így érthető, hogy a modder közösség az asztali gamer kártyákat próbálja az igényeihez igazítani, még ha ez jelentős kompromisszumokkal jár is. A kísérlet tehát egyszerre szól a költséghatékonyságról és a technikai határok feszegetéséről. Ugyanakkor ne feledjük, hogy a VRAM méret nem minden. Egy adott alkalmazás sebességét a memória sávszélessége, a GPU mag teljesítménye, a gyorsítótár mérete és sok más tényező is meghatározza. Ha például egy modell több memóriát igényel, de maga a GPU magja nem elég erős, akkor hiába áll rendelkezésre a hatalmas VRAM, a számítási idő így is magas marad. Ezért van az, hogy a hivatalos adatközponti GPU-k nem csak több memóriával, hanem sokkal nagyobb számítási kapacitással is rendelkeznek. Egy másik fontos aspektus az energiaellátás. Egy RTX 4090 alapból is a legéhesebb fogyasztású gamerkártyák közé tartozik. Ha megnöveljük a memóriát, azzal nő a fogyasztás is. Ez apróságnak tűnhet, de ha valaki stabilitásra törekszik, szüksége lehet erősebb tápegységre és jobb hűtésre.
Nem egyszer fordult elő, hogy modding közben a tápegység instabil feszültsége okozott hibát a memóriában, ami aztán hibás számításokat vagy programösszeomlásokat eredményezett. Az is izgalmas kérdés, hogy hosszú távon mennyire lesz elérhető és elterjedt ez a gyakorlat. Jelenleg főként egy szűk réteg, Kínában és más országokban működő műhelyek foglalkoznak vele, de ahogy egyre több tapasztalat gyűlik, könnyen lehet, hogy egyes cégek szolgáltatásként is elkezdik kínálni. Ilyenkor már nem a lelkes hobbi modder barkácsolja otthon a kártyát, hanem profi eszközökkel dolgozó szerviz, garanciával. Ez akár új piaci szegmenst is teremthet, bár a nagy gyártók valószínűleg nem fognak örülni ennek, hiszen ez aláássa az ő hivatalos kínálatukat. Érdemes elgondolkodni azon is, hogy mindez milyen üzenetet hordoz az iparág számára. A felhasználók egyre inkább tisztában vannak azzal, hogy a VRAM ma már nem csupán játékokra kell. Egyre többen akarnak helyben futtatni AI modelleket, mert így nem függnek a felhős szolgáltatóktól. Ez adatbiztonsági és költség szempontból is fontos. Egy hatalmas nyelvi modell felhőben futtatva jelentős pénzbe kerülhet, míg egy erős kártyával otthon szinte ingyen elvégezhetők ugyanazok a feladatok. Ha viszont a kártya VRAM-ja kevés, az egész terv meghiúsul. Innen ered az a vágy, hogy minél nagyobb memóriát tudjanak beépíteni még akkor is, ha ezt eredetileg nem így szánta a gyártó. Mindezek után talán nem meglepő, hogy sokan inkább kivárnak és remélik, hogy a következő generációs kártyák már gyárilag nagyobb VRAM-mal érkeznek. Az Nvidia és az AMD is érzékeli ezt a piaci igényt, így könnyen lehet, hogy a következő csúcskategóriás modellek már alapból 32 vagy még több gigabájttal jönnek. A kérdés csak az, hogy ezek mennyibe fognak kerülni és mennyire lesznek elérhetők szélesebb körben. A történet tehát több rétegű. Egyszerre szól a mérnöki leleményességről, a közösség erejéről, a piaci igényekről és a kockázatokról. A modder világ mindig is arról szólt, hogy a lehetetlen próbálja megvalósítani, és gyakran innen indultak el azok az újítások, amelyeket később a gyártók is hivatalosan átvettek. Könnyen lehet, hogy néhány év múlva visszatekintve azt mondjuk majd, hogy ezek a mostani VRAM duplázások előfutárai voltak annak a trendnek, amelyben a gamer kártyák és a professzionális GPU-k közti határvonal elmosódik. Összességében ez egy rendkívül izgalmas technikai mutatvány, ami jól szemlélteti, mennyire tolódnak a határok a hardware módosítások terén az AI korszakban. De nem tévedés azt gondolni, hogy egyszerű dologgal állunk szemben, komoly mérnöki munka, anyagi és időbeli befektetés, és számottevő kockázat kell hozzá. Ha végigkövetted a történetet, most jön a fontos rész. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, iratkozz fel a TechPercek csatornára és kommentelj is. Írd meg, szerinted mennyi VRAM az, ami a jövőben elég lehet játékokhoz és AI feladatokhoz. Gondolod, hogy 32 GB lesz az új standard, vagy eljutunk az 56 vagy 64 GB-ig is? Kíváncsiak vagyunk arra is, hogy te használnád-e ilyen modolt kártyát, vagy inkább kivárnád a gyári megoldásokat.